Hogyan lehetsz a teszthorgászunk? Nincs olyan nap, hogy ne kapnék üzenetet, vagy megkeresést, amely arról szól, hogy hogyan lehetnék a teszthorgászod, vagy hogyan lehetnék a Haldorádó csapat tagja. Több kisebb filmben, Facebook posztban adtam már erre választ, de úgy érzem, hogy elérkezett az ideje annak, hogy egy hosszabb, tartalmasabb filmben beszéljek erről, amely során egyértelművé teszem azt is, hogy mi valójában egy teszthorgász feladata, és hogyan történik egy termék tesztelése és fejlesztése. Úgy gondolom, mindezek igazán érdekes és izgalmas témák, amelyekről kendőzetlenül őszintén fogok most nektek mesélni. Ha egy rövid válasszal szeretnék válaszolni a hogyan lehetek a teszthorgászod kérdésre, akkor az így hangzana, hogy mindazok, akik megkérdezik, azok sajnos nagy valószínűség szerint soha nem lesznek a teszthorgászaink, ugyanis nem a kérdéseddel, hanem a tetteiddel kell felhívnod magadra a figyelmet. Tudom, most már is elveszítettük a nézők felét, de ha őszinte akarok lenni, akkor azt mondom, hogy ez így van rendjén, ugyanis nekem nem mindenkire, hanem csak azokra a legelszántabb, legkitartóbb, legcéltudatosabb és legértékesebb emberekre van szükségem, akik értékrendje megegyezik az én és a csapatom által képviselt értékrenddel. A kedvencem az, amikor olyan üzenetet kapok, amely arról szól, hogy főnök, küldjél már nekem, légy szíves, egy-két csomag, ilyen meg olyan etetőanyagot vagy csalit. Szeretném ezt letesztelni és kipróbálni a saját tavamon, és ha fogtam vele, ha jó volt, akkor majd kiteszem a saját Facebook oldalamra. Tudod, ez jó lesz neked is, meg nekem is. Hát van egy rossz hírem, srácok, ezeket a kész termékeket, ezeket már nem kell tesztelnetek, ugyanis a szakértő horgászaink sok-sok időt eltöltve a vízparton, ezeket már letesztelték, kipróbálták, és csak azután kerülhettek kereskedelmi forgalomba, amikor bizonyítottak. Tehát nektek ezeket már csak használni, és maximum promotálni kell. Már is elhangzott egy nagyon fontos szó, egy nagyon fontos fogalom, promotálni. Mit jelent ez magyarul? A termékeket a különböző közösségi felületeken bemutatni. Régebben ugye a promóció, a termékek bemutatása az nyomtatott sajtóban történt. Nem tudom, hogy közületek van-e még valaki, aki egyáltalán kezébe vesz horgászújságot, vagy még az is kérdéses, hogy vannak-e egyáltalán még horgászújságok. Az idő változásával sajnos ezek is eltűntek, és minden a digitális térbe terelődött át. Mindenki Facebookot, Instagramot, TikTokot, YouTube-ot és egyéb közösségi oldalakat néz. Hiába jó horgász valaki, hogyha a horgászat közben megszerzett tapasztalatait nem tudja kellőképpen bemutatni és átadni. Ha nem tud jó fotókat, ha nem tud jó videófelvételeket készíteni horgászat közben, akkor valójában nem jó teszthorgász. Tehát ha valóban gyakorlott horgász vagy, ha kellően fanatikus vagy, és emellett jól beszélsz, nem félsz a kamerától, sőt, saját magad forgatod a kisfilmjeidet, akkor már közel állsz ahhoz, hogy bekerülj egy csapatba. Természetesen, ha már ilyen kellemes, napsütéses idő van, bár a ruházatból látszik, hogy hűvös van, csak kora tavasz van, nem bírtam, hogy ne horgásztak. Sokan mondják, hogy milyen szerencsés vagyok, hogy saját tavam van, ahol tudok tesztelni, próbálkozni, horgászni. A szerencsének körülbelül ebben a dologban olyan 5% szerepe volt. Ez is egy tudatos döntés eredménye, mert mindenképpen szerettem volna azt Pintér Zoltán kollégámmal, üzlettársammal, barátommal együtt, hogy legyen egy saját tavunk, hiszen így válik teljessé a szolgáltatás, így válik teljessé mindaz, amit majd 30 év alatt felépítettünk, amit Haldorádónak neveznek. De szépen görbül, de szépen dolgozik ez a horgászbot. Ezt a horgászbotot várni fogják a horgászok. És nem is olyan kicsi a ponty.
mi kell ahhoz, hogy végül nálunk köss ki? Légy hiteles. Csak akkor lehetsz a csapatunk tagja, ha valóban elkötelezett felhasználója vagy a termékeinknek. Csak akkor jelentkezz hozzánk, ha ezt a munkát kezdetben akár ingyen is megcsinálnád. Ha valóban eltökélt és kitartó vagy, biztos, hogy nálunk fogsz kikötni. Ha pedig bekerülsz ebbe az inspiráló és dinamikusan fejlődő csapatba, biztos lesznek olyan ötleteid, amelyeket a rajtunk keresztül végre meg tudsz valósítani. De hadd mutassak be néhány konkrét példát. Nunkovics Norbert és Kovács Patrik a csapatunk nagypontyhorgászatra specializálódott tagjai. Szinte kizárólag természetes vizeken, Dunafolyón, azok mellékágaiban, holtágaiban és csatornákon horgásznak a legtöbbet. Elkerülik az egyszerű, könnyen meghorgászható tavakat, imádják a kihívásokat. Évről évre olyan dolgokkal állnak elő, amelyeket kezdetben mindig kétkedve fogadok. Tehát kell mindig egy őrült ötlet. Maradjunk ismét a konkrét példánál. Mindketten hiányoltak a termékpalettánkról egy olyan természetes zöld színű bojlit, amelyet egy édes fűszeres aroma és csípős íz jellemez. Miután meggyőztek ennek a szükségszerűségéről, több különböző változatban elkészültek a minták. Majd 2025 tavaszán megkezdték a teszteket. Már az első próbák során gyorsan kiderült, hogy a pisztáciás íz mindent visz. Első 20 feletti hal a pisztácia tesztbojlival. Eddig nagyon jól teljesít. Szerintem nagy kedvencem lesz. Egy szem, 20-as pisztácia, egy vajsabb méz pop-uppal kikönnyítve. Minden hónapban újabb mintákat kaptak, amelyek mindig egy kicsi változtatáson estek át. Változtattuk a csípősséget, az édességet, a fűszerek és a különböző összetevők arányát. Nagyon fontos az is, hogy mennyire legyen vízoldékony. Mennyi időt bír ki a csali a hajszálelőkén. Na de ugye az sem mindegy, hogy ezt a csalit a gyorsan folyó Dunán vagy egy lassan áramló mellékágban kell használni. Mennyire legyen mindez kemény? Értitek, milyen sok kérdés merül fel egy-egy csali tesztelése és fejlesztése során? Hogyan lehet ezekre választ kapni? Hogyan lehet végül egy olyan terméket piacra dobni, amely mindenhol, minden körülmények közepette megfelel? Csak egyetlen módon kaphatunk választ a sok feltett kérdésre: folyamatosan horgászni kell, folyamatosan próbálni kell a termékeket. Na most ez a két srác őrült energiát fordított ennek a termékcsaládnak a tökéletes fejlesztésére. Nem tudom, hány száz órát töltöttek a vízparton, hogy csak ezekkel horgászva végül a legtöbb és legnagyobb halakat tudják megfogni. Folyamatosan mentek az e-mailek oda-vissza, az üzenetek, hogy mit változtassunk, mitől lehet ez még jobb. Nem minden változtatás hozott egyébként pozitív hatást, de akkor tudtuk, hogy azt el kell engedni. Míg nem, végül forgalomba kerülhettek azok a csalik, amelyek között vannak akár 72 órát, vagy még több időt a hajszálőkén garantáltan kibíró csalik, de megtalálják a rapid, csupán néhány oroszlás horgászatot kedvelő, vagy ennyi idővel rendelkező horgászok is ezek között a megfelelő csali változatokat. Nagyon büszke vagyok mindkét csapattársamra, és az általuk elvégzett elképesztően nagy munkára, mert a végeredmény egy újabb nagyszerű Green Force zöld erő fantázia nevű termékcsaládban testesül meg, amely a Max Motion termékek között található. Ráadásul szinte a munkájának megjutalmazásaként Patrik késő ősszel ezzel fogta meg a legnagyobb dunai pontját 2025-ben. Eljött az idei legnagyobb pontja. Közel a november végéhez. A megfelelő taktikával sikerült becsapni. Fú, de boldog vagyok. Ezért megéri kint lenni. Ugyanilyen nagyszerű és alapos munkát végzett Rokia Péter csapattársam, aki viszont a Monster Fire Tiger termékcsalád megalkotásában vett aktívan részt. A Fire Tiger egy kevert ízvilágú csalogatóanyag, amely kellemes, gyümölcsös, barackos aromával rendelkezik, ám valódi borssal lett fűszerezve. Ez utóbbi adja a csípős, markáns ízét ennek a csalogatóanyagnak, amely nagy hatással van a pontyok étvágyára. Ezek a termékek viszont kifejezetten a tavi horgászatok során váltak be. Petya a kistavak, csatornák specialistája, ahol teljesen más stratégiával kell horgászni,
a már többször megfogott és visszaengedett, főként kapitális pontyokra. Nagyon nagy tapasztalattal rendelkezik, nagyon jó ötleteket, tanácsokat ad, és aktívan részt vesz a termékek kifejlesztésében, tesztelésében és aktív promotálásában. Nagyon sok hasznos és inspiráló filmjét is láthatjátok hónapról hónapra. Emellett ő fogja össze és irányítja a Haldorado Carp Team csapatot, napi szinten tartalommal tölti fel a Haldorado Carp Team Facebook oldalt és a hozzá kötődő közösség oldalakat, válaszol a feltett kérdésre, tanácsokkal segíti a kezdő és gyakorlott horgászokat. Látszólag mindenre van ideje, mert időt akar szánni mindenre. Ez igen. Rendkívül lágy és rugalmas ez a horgászbot, de mégis nagyon szépen lehet irányítani a halat vele. Nagyon jól utána nyúl a halnak, lekövetve annak minden kirohanását, mozgását. Ez utána megy a halnak. Ezüstavi díjbirkózó van a horgon. Már is eljutottunk két újabb nagyon fontos tulajdonsághoz, amely alkalmassá tesz valakit teszthorgásznak. Az egyik légy nyitott, a másik pedig légy rendkívül segítőkész. Hiába vagy te a világ legjobb horgásza, hiába fogsz te bárhol, bármilyen körülmények közepette halat, hogyha a tudásodat, a megszerzett tapasztalatodat nem akarod átadni másnak. Nagyon sok ilyet ismerek egyébként én is, akik tényleg minden körülmények közepette bárhol tudnak halat fogni, de a világét sem akarnák átadni a tudásukat, tapasztalatukat senkinek. Én ezt tiszteletben tartom, én ezt elfogadom, ez az ő döntésük. De ezek az emberek mindig magányos farkasok maradnak, és ők nem valók csapatba. Az eredetőanyagok és a különféle csalogatanyagok fejlesztése mellett a horgászbotok és ósok fejlesztése az egy lényegesen fajsúlyosabb téma, szó szerint. Ezek fejlesztésében és tesztelésében nekem van a legnagyobb rutinom és tapasztalatom. Erről fogok most nektek részletesen beszélni. Sokat meséltem már arról, hogy több mint 20 évvel ezelőtt kezdtem ezt a munkát. Az első nevemmel fémjelzett horgászbotok a Spróval közösen kerültek forgalomba, amely egy holland székhelyű, de a japán Gamakatsu horoggyártó cég európai leányvállalata. A Sprónál tanultam ki a szakmát, majd később megalapítottam a saját Bájdöme márkát, amely kezdetben kizárólag féderbotokat és hozzájuk kapcsolódó orsókat jelentettek. Majd később jelentősen kiszélesedett, kibővült a termékpaletta, az igényekhez igazodva, és lettünk később a féder termékek között piacvezetők. Persze ehhez az is kellett, hogy időközben 3 féder világbajnoki címet sikerült begyűjteni, amely a hitelességet és a szakmai tudást megkérdőjelezhetetlenné tette. Mind a 3 csapat színekben sikerült elérni. Nagyon büszke vagyok arra, hogy az első féder világbajnoki cím megszerzésében
legendás csapattagokkal együtt, Magyarország színeit képviselve sikerült ezt 2019-ben megszerezni. Rendkívül jó az akciójának a horgászbotnak. Imádják az emberek, amikor C-be görbülve lehet a halat húzni. Nem csak a botnak a spitze vagy az első harmad dolgozik, hanem a teljes bottest. Ez egy teljesen jogos elvárás, de ehhez tényleg csak a legjobb minőségű alapanyagok felhasználásával lehet olyan botot megalkotni, amely rendkívül jól terhelhető, rendkívül rugalmas, rendkívül nagy erőtartalékokkal bír, és némi túlzással egy jól beállított olsófék mellett bármekkora hal segítségükkel megfogható. Itt az újabb szép ponty. Az újabb mérföldkő a cégünk életében akkor érkezett el, amikor Kína egyik legjobb horgászbotgyártó cégével, a Kaiwoval kezdtünk el dolgozni. Ez a gyár a törhetetlen, nagy teherbírású spicbotok gyártásáról vált híressé, ezeknek a specialistája. Amikor kapcsolatba kerültem velük, kizárólag Yang barátomnak gyártottak csak pontyozó botokat, de ezek az én minőségi elvárásaimnak nem feleltek meg. Elmondtam az ötleteimet, javaslataimat, amelyeket megfogadtak, majd elkezdődött a közös munka. Most ott tartunk, hogy közös fejlesztésű, nagy távolságú, nagy pontyhorgászathoz fejlesztett horgászbotjaink vannak, amelyek közül a 425 cm hosszú 4-részes változat 2 horgászkiállításon is elnyerte a legjobb horgászbot címét. Ez a Black Edition Kaiwo LR botcsalád, amely jelenleg 4 különböző hozban érhető el. A leghosszabb a már korábban említett 425 cm-es változat, amellyel akár 200 méter távolságba is dobhatunk. Készül, és dolgozunk a család 5. tagján, a Spod horgászboton is, amelyet tudom, hogy nagyon sokan várnak már, de ennek a fejlesztésében Kazán István segít nekünk. Ő nyerte meg az első Kaiwo távdobó versenyt. Itt vannak a Spod horgászbot minták. Ez a második, ez a harmadik, ez a 4. változat. Az első változat az rommá törött, de hát ez volt a dolga, hogy leteszteljük, kipróbáljuk. Talán soha nem dolgoztunk még ennyit egyetlen egy horgászboton sem, mint ezen, hogy végül azt az erősséget kapjuk, ami számunkra megfelelő. István nagyon igényes, nagyon precíz és céltudatos ember, csak a legjobb horgászbot számára az elfogadható. Folyamatosan erősíteni kell annak érdekében, hogy megfelelő szilárdságot megkapjuk. 1 kg van minden horgászbotnak a végén, és jól látszódik, hogy az első változat volt a leglágyabb, a középső volt az, ami már kellene erősnek bizonyult, de mégsem, és elkészült a harmadik, amelyre még a gyűrűsor nem került rá, talán legerősebb, legrugalmasabb változat. Már a 4. Spod mintahorgászbot készült el. 9 kg van a Spodboton felemelte. Bízom benne, hogy ez már elnyeri a tetszését, de ha nem, akkor addig dolgozunk rajta, addig csináljuk, addig készítünk újabb és újabb mintákat, amíg István azt nem mondja, hogy végre ez tökéletes. Végre ez forgalomba kerülhet. De biztosra veszem azt, hogy sokakban összeállt már a kép, hogy a mi erőnket, a mi dinamikus termékfejlesztésünket, a mi hatékony munkánkat az alapozza meg és teszi teljessé, hogy olyan szakértőkkel dolgozunk minden egyes területen, akik az adott terület megszállottjai, és hajlandók a tudásukat, a tapasztalatukat megosztani. www.haldorado.hu A horgászok birodalma. Mi nem ígéretet, hanem termékeket adunk. Webáruházunkban csak olyan termékeket találsz, amelyek készleten vannak, és akár azonnal postázhatók, vagy megvásárolhatók. www.haldorado.hu Rendelj a webáruházunkból, vagy vásárolj Kiskunhalason, a Haldorado centrumban. www.haldorado.hu
Vannak szintén a nagy távolságú horgászathoz fejlesztett Biodome Teamfeeder Kaivo Longcast féderbotjaink is. A 425 cm-es változattal akár 180 méterre is dobhatunk. Féderbotról beszélek. Ezt is bemutattuk már Sipos Gábor kollégámmal, aki nagyon sokat segít nekem a fédertermékek hatékony tesztelésében és fejlesztésében. Az ő példája mutatja azt, hogy hová lehet eljutni teszthorgászként. Kezdetben csak támogatott versenyző volt, majd később csapattag, majd 10 éve már a cégünk főállási munkatársa és az ország egyik legismertebb horgásza, a Method Suli című filmsorozat atya. Sok ezer kezdő és haladó horgász tanítója. A Kaivoval készült horgászbotok sorát folytatva eljutunk a Biodome Extreme 500 River folyóvízi féderbotokhoz, amelyekkel akár 500 g súlyú végszerelék is bevethető, de mégis egy nagyon rugalmas és erős horgászbotról beszélhetünk. Ezek mind-mind speciális eszközök, amelyekről eddig szó volt, ezek speciális igényeket szolgálnak ki. De sokan kérdezik, hogy nem lesz például finom metódféder horgászathoz való a Kaivoval közösen készült horgászbotunk? Hiszen nyilván a metódféder horgászat az egyik legnépszerűbb horgászmódszer jelen pillanatban Magyarországon, sőt, drasztikusan fejlődik egész Európában. A kérdésre a válasz egyértelmű igen. Örömmel mondhatom, hogy tulajdonképpen ez a horgászbot is hamarosan elkészül, ezekkel horgászom most is, és ezeket fogom most nektek egy kicsit részletesebben bemutatni, illetve ennek a fejlesztési fázisát, aktuális állapotát. Ezek a horgászbotok 4 különböző változatban lesznek elérhetők. A meglévő kínálatunkban talán a Fine Method botokhoz tudnám hasonlítani, de kézbe véve érződik a különbség. A Kaivo a világ egyik legjobb Toray T1100G M40X japán karbon alapanyagával dolgozik. A velük való közös munka során döbbentünk rá, hogy ők tényleg képesek minden horgászeszközből kihozni a maximumot. A botok még kecsesebbek, könnyebbek, de sokkal rugalmasabbak és terhelhetőbbek lettek. Ráadásul megkapták a Black Edition Long Range botok színes titán szikgyűrűit, amelyek még exkluzívabb, még szebb megjelenést adnak a botoknak. Ezek a Biodome Kaivo Gold Method Feeder néven kerülnek majd forgalomba. 330 light, 360 medium, 380 medium heavy és 390 heavy hosszal és karakterisztikával. Sokakban felmerülhet a kérdés, hogy mit lehet már egy legyártott horgászboton módosítani vagy változtatni. Nyilvánvaló, hogyha az ügyfelek között nem te vagy az ezredik, és egy olyan gyárral dolgozol együtt, mint a Kaivo, aki kizárólag Európában csak minket szolgál ki, csak nekünk gyárt ilyen típusú horgászbotokat, ott némi túlzással bármit meg lehet csinálni, bármit lehet tetszés szerint módosítani. Többször mondtam már, de ez igaz. Annyira korrekt és annyira jó együttműködés alakult ki, hogy azt lesik, hogy milyen kívánságunkat tudják teljesíteni. És tényleg abszolút maximalisták, addig finom hangolják, addig csinálnak újabb és újabb mintákat, mindenféle felár nélkül, amíg azt nem mondjuk, hogy ez egy baromi jó horgászbot lett. És az ő örömük, a mi örömünk is, ha ők sikeresek, mi is sikeresek vagyunk, és nagyon büszkék arra, hogy ilyen rövid idő alatt ilyen jelentős eredményeket tudtunk elérni, és még bele sem merek gondolni, és miközben ezeket a gondolatokat fogalmazgatom, borzongok jó érzéssel, hogy hova fejlődhet még ez a közös munkakapcsolat. Elképzelni sem tudom. Ez a horgászbot és a mögöttem található társai, ezek mind a horgászbotok. Tehát ez még messze nem a végleges. Jelen esetben, mint ahogy minden horgászboton is, ellenőrzöm ezek dobási paramétereit, rugalmasságát, erejét, ellenőrzöm, hogy milyen halfárasztás közben. De maradjunk, vagy haladjunk csak sorban, dobásnál mit kell nézni? Hogyha a bot erőlködve dobja el a végszereléket, hogyha nem elég rugalmas, ha nem jutatja be ezt a 20 g-os pici kosarat is olyan távolságban, mint szeretném, akkor számomra ez alkalmatlan. Ez a picike kosár megtöltve maximum 25 g lehet, de én azt szeretném, hogy ezzel a rendkívül könnyű végszerelékkel is, erőlködés nélkül könnyedén lehessen minimum 50 méterre bedobni a végszereléket. Nagyon könnyedén, ez meg is történt. De az sem titok, hogy nem az első verziók vannak ebből a botcsaládból a kezemben. Talán ez a 4. vagy 5. változatok. És most jutottunk el arra a szintre,
amikor azt tudom mondani, hogy végre a dobási paraméterei garantáltan jók. Nyilván, amikor elmondtam azt, hogy kicsit orrnehéznek érzem, nem elég rugalmas a bot, ezért van mögöttünk ugye a Kaivo mérnöki csapata, aki tudja, hogy mit kell változtatni ahhoz, hogy a megfelelő rugalmassága meglegyen a botnak, hol kell vékonyítani, vastagítani, hol kell farigcsálni, időzelek közé teendő ez a szó, hogy végül azt kapja, amit szeretnék. Ők a botépítéshez, botgyártáshoz, én pedig a teszteléshez és az igények pontos meghatározásához értek. A következő követelmény, amelynek maximálisan meg kell felelni, az a halak kompromisszummentes fáraszthatósága. Még egyértelműbben egy ilyen típusú botnál azt várják el a felhasználók, hogy a legvékonyabb horogelőke használata mellett is némi túlzással bármekkora alatt meg lehessen fogni, úgyhogy az a horogelőke mondjuk kiélezett körülmények közepette versenyen nem fog elszakadni. Tehát a horgászbotnak a végletekig kell görbülni, utána kell úgy nyúlni, hogy esélyese legyen az esetlegesen rosszul beállított fék mellett is a halnak, hogy végül el tudja azt a horogelőkét tépni. Ezeket a horgászbotokat Sipos Gábor, Sipi kollégám is próbálta és tesztelte már, és nagyon jól esett az a megerősítő visszajelzése, amely során azt mondta, hogy Gábor, ilyen jó horgászbotok, ennyire rugalmas és gyors féderbotok még soha nem voltak a kínálatunkban. És mindezt mondta úgy, hogy ezek még mindig nem a végleges modellek. Így most azért már többször képbe került a bot, bizonyára a jószemű nézőknek már feltűnt, hogy semmiféle festés nincs rajta, sőt, még a spicce is fekete. Erről a következőben fogok részletesen beszélni, de egy biztos, hogy én nem emlékszem arra, hogy valaha ilyen jó metódbot lett volna a kezembe. Meg kell határoznom egyébként a fejlesztés során azt is, hogy milyenek legyenek a horgászbotnak a kiegészítő elemei, milyen gyűrűsort kapjon, milyen legyen azoknak a mérete, pontosan hol helyezkedjenek el a bottestem. Nyilván ebben a mérnökök nagyon sokat segítenek nekem, ennek a modellezésében és a tökéletes helyének a meghatározásában. De gyakorta előfordul az is egyébként, hogy bármennyire is precíz a kommunikáció vagy a leírás, hogy valami úgy félrecsúszik. Ez teljesen normális. Most például jelen esetben az orsó tartónak ez a felső rátekerős eva része egy kicsit olyan nagy. Ez egy rendkívül vékony karcsú, a kisujjamtól vékonyabb 10-11 mm átmérőjű bottest, és ehhez képest ez az eva tartó, vagy ez az eva orsó tartó rész, ez egy kicsit olyan nagy lett, és kértem, hogy ezt finomítsák, vegyék kisebbre, ami természetesen majd a végső horgászbotokon kisebb méretben fog rákerülni. Ezek mind ilyen apró, finom dolgok, de nagyon fontos egyébként, hogy egy jó horgászbotnak a dizájnja, a megjelenése, a feliratai mind-mind összhangban legyenek, és egy jó megjelenésű, szép, modern horgászbot benyomását keltsék. Biztos, hogy lennének vevők, akik így ebben a formában feliratok nélkül is azt mondanák, hogy nekik tökéletes, de igenis számít a horgászok 95%-ánál, hogy milyen a megjelenése annak a horgászbotnak. A kinézetének is méltónak kell lenni ahhoz, amit tud ez a Gold Method féder. Látogass el Dél-Magyarország egyik legkedveltebb horgászparkjába, az Ezüst-tó horgászcentrumba. Az igényesen kialakított területen 45 horgászállás várja a horgászni vágyókat, ami horgászversenyek megrendezésére is alkalmas. Az élmény és a halfogás garantált. Ha több napra érkezel, 4 teljesen felszerelt vízparti vendégház áll a rendelkezésedre. Csak kilépsz az ajtón, és már horgászhatsz is. Várunk szeretettel Kiskunhalason, az Ezüst-tó horgászcentrumban. Minden féderbotnak az egyik legfontosabb, ha nem a legfontosabb eleme, a rezgőspicce, hiszen ez jelzi a kapásokat. Ezekhez a féderbotokhoz összesen 27 darab spiccet adunk fejenként, ez nem igaz persze, ezek csak itt a tesztpéldányok, de ezek közül már is mutatom a 3 különböző erősségűt, ez itt a light,
Most ezt a megjelölést kapta. Ez itt a medium, és akkor kell még nekem egy heavy. Ez is megvan. Na és ha most megnézzük egymás mellé helyezve ezeket, van egyébként egy nagyon egyszerű módszer, amivel meg lehet nézni, hogy milyen erősségűek a spiccek. Meg kell fogni a legvékonyabb részüknél, és akkor azonos ponton alátámasztva, hogyha jól vannak ezek paraméterezve, akkor különböző módon fognak görbülni. Ez ugye a leglágyabb, ez a közepesen erős, és ez a legerősebb. Viszont ez a leglágyabb, ez a leggyengébb, ez annyira vékonyra sikeredett, hogy még a gyakorlott horgászoknak is szerintem ez majd akár problémát okozhat. Egy figyelmetlen dobás során, hogyha rátekeredik a dobóelőke zsinór a botnak a spiccére, akkor sajnos eltörhet az. Miközben látjátok, hogy milyen hihetetlen rugalmas, tehát egyszerűen sokszor nem értem, hogy hogyan tudják ezt eltörni, miközben látjátok, tehát ez már ilyen abnormális görbületi ív, és a spicc még mindig nem törött el. Ilyen görbületi ívet horgászat közben nem tudsz létrehozni, és még ekkor sem robban szét. Mondjuk nem is a spiccetnek a középső része szokott eltörni, hanem itt ez. Az első 2 gyűrű osztás közötti rész, hiszen erre tekeredik rá a zsinór, majd egy lendületes dobás során bum, eltörik. Ez a spicc túlságosan finom, ez kikerül a kínálatból, és bekerül majd egy ettől még erősebb, hogy tényleg a távoli dobások során sem legyen ebből probléma. Nyilvánvalóan nem a 330 light fédelbothoz kell az erősebb spicc, hanem mondjuk a 380 medium és a 390 heavy változathoz. Nagyon fontos, hogy ezt a 4 horgászbotot úgy készítettem el, hogy a 330-tól a 390 cm-es hosszig mindegyiknek azonos átmérővel rendelkező spiccet tudunk a végébe dugni. Így ha valaki megvásárol egyet, bármelyiket a botcsaládból, és mellé tesz, vagy mellé vásárol a későbbiek folyamán egy másikat, akkor nem kell attól félni, hogy mondjuk a spicckészletet újra kell cserélni, vagy teljesen más erősségű spiccekre lesz szükség. Ez is egyszerűsíti a használatot. Imádom ezt a rendkívül precíz, finom kivitelt. Jól látszódik, hogy még a rezgő spicceken lévő gyűrűk is, ezek a színes titánium szik gyűrűk. De már azt is megtapasztaltam, hogy a lehető legprecízebb, legalaposabb tesztelős, fejlesztő munka során az elkészült végeredmény az nem tetszhet mindenkinek egyformán. Mindig vannak olyanok, akik azt mondják, hogy miért nem piros pöttyökkel borított akár ez a spicc, vagy mondjuk, ha majd elkészül ezzel a rendkívül kecses, finom nyílborítással, ahol csak a végén van Eva markolat, meg az orsótartónál, akkor jönnek majd azzal a horgászok, hogy jaj, de jó lenne, hogyha ez parafa nyílborítással készülne, vagy miért nem készül el ez 5 cm-rel hosszabb nyílváltozattal. Nem tudunk, és nem is lehet mindenkinek megfelelni. Aki értékeli a munkánkat, aki értékeli a végleges változatban elkészült horgászbotokat, az viszont egy garantáltan, sokszorosan kipróbált, letesztelt, minőségi alapanyagokból készült horgászbotot tudhat majd magának, de a fejlesztő munkánk után jön az igazán nagy feladat, következhet a sorozatgyártás. És szeretnék itt is gyorsan néhány tévhitet eloszlatni, ugyanis a horgászok döntő többsége minden mai napig azt hiszi, hogy ezt ipari robotok állítják elő. Holott számos gyárlátogatás során készült felvétellel megmutattam már nektek, hogy a horgászbotgyártás, a minőségi horgászbotgyártás mind a mai napig zömében kézi munka. Adok 5 másodpercet, és tippeld meg, hogy hány fő gyártási folyamaton esik át a horgászbot, a karbon alapanyag beszállításától számítva a csomagolásig, mire ez végül elkészül. És szerinted ezen időszak alatt összesen hány emberre van szükség, hogy ez végül végtermékként a kezedbe kerülhessen? 5, 4, 3, 2, 1, 0. 21 gyártási folyamaton esik át a horgászbot, és összesen 55 fő kezén keresztül megy át, mire végül elkészül egy horgászbot. Gyakran kapjuk kritikaként, hogy ezek a termékek drágák. Most ezeket a képsorokat végignézve is ugyanezt gondoljátok? Kína képes bármilyen terméket előállítani, a legolcsóbbtól a világszínvonalú prémium minőségig. De egy dolgot soha nem szabad elfelejteni. Az ár mindig tükrözi a minőséget, és ez alól a horgászferszelések sem jelentenek kivételt. Persze mindez nem jelenti azt, hogy a jövőben már csak is kizárólag
prémium minőségű, magas árkategóriájú termékek lesznek már csak a kínálatunkban, hiszen nem titok az sem, hogy nem csak kizárólag a Kaiwo-val dolgozok együtt, több más bot és ósógyártó céggel is párhuzamosan folynak a fejlesztések, és az sem titok, hogy a Haldorado, illetve a hozzájuk kötődő almárkák, a Bideme, illetve a Black Edition jelentős átalakuláson fognak átesni. Már ebben az évben, pontosabban az év második felében is látni és tapasztalni fogjátok, hogy mennyi új termékkel fogunk majd piacra lépni, de ez legyen majd egy következő film témája. Azt gondolom, hogy azok, akik még itt vannak és nézik ezt a filmet, nagyon sok dolgot megérthettek arról, hogy mi egy teszthorgász feladata, vagy mit csinálnak a mi csapattagjaink. Illetve talán azt is megértettétek, hogy ha ebbe a csapatba akartok tartozni, akkor hogyan tudjátok ezt megtenni. Mi a legfontosabb? Légy hiteles, kitartó, elszánt, megkérdőjelezhetetlen módon kötődj a termékeinkhez, ismerd azok használatát, és ha emellett aktív vagy a közösségi oldalakon, a közösségi médiában, és bemutatod a tapasztalataidat, bemutatod, hogy milyen halakat fogtál a termékeinkkel, szinte biztos, hogy felfigyelünk rád, és nem kell, hogy megkeres minket, hanem mi fogunk neked ajánlatot tenni. Szeretek minden filmet pozitív gondolatokkal zárni, és egy valakit egy életre szóló élménnyel, vagy egy ajándékkal meglepni. Ez a film is így fog zárulni. És most a következőt kérem, felteszek néhány kérdést, és ezekre adj egyértelmű válaszokat. Akarsz a teszthorgászunk és a csapattagunk lenni? Igen vagy nem? Ha nem, akkor ne nézd tovább ezt a filmet. Köszönöm, hogy itt voltál. Ismered? Használod a termékeinket? Ha igen, akkor már is közelebb kerültél hozzánk. Aktív vagy a közösségi médiában? Ha igen, melyik oldalon van a legtöbb követőd? Készítettél már kisebb vagy nagyobb horgászfilmet? Ha igen, hol lehet ezt megtekinteni? Az itt látható 4 horgászbot közül melyiket választanád? Ha a kiválasztott horgászbotot megkapnád, tudnál erről készíteni egy kis filmet is, ahol őszintén bemutatod a tapasztalataidat, úgy, hogy az mások számára is érthető és világos legyen? Ha igen, akkor kérlek, írd le itt mindent kommentben, egyértelmű válaszokat adj a feltett kérdésekre, és lehet, hogy te leszel az, akit ki fogunk választani, és hogyha a vizsgamunkád jól sikerült, akkor lehet, hogy te leszel csapatunk következő új tagja. 2 horgászt biztos, hogy kiválasztok, akik az általuk megjelölt horgászbotok valamelyikét megkapják, de hogyha sok komment érkezik, és sok ígéretes teszthorgász jelentkezik, szívesen felajánlom mind a 4 horgászbotot, ami itt van. Várom a kommentjeiteket!